Hazakísérhetlek utána? Meddig engedtek el? 9-ig? Addigra kell otthon lenned, vagy akkor kell innen elindulnod? És egyedül mész el, vagy jönnek érted a szüleid? Van drágód? Mert nem hoztam magammal. És merre laksz? És hanyadikos vagy? És ás vagy bés? C-s? És ki az ofőd? Karcagi? Nem baj, hogy megfogtam a kezed. Szereted ezt a számot? Nekem tetszik. Járunk?